az, aki templomot épít, az nem ennek a világnak épít, az Istennek akar tetszeni. Amit tettek a mi gyülekezetünk életében történelmi dolog. Minden kő, minden tél, amit megmozgattak, bennünket összeköt Istennel. A mi dolgunk, hogy ennentől kezdve olyan emléket állítsunk önökben is, ami teljesen egyértelműen köti össze önöket az Úristennel. A mai nap folyamán tisztelettel és szeretettel fölkérem egyházközségünk építési és szervezési gondnokát, gyülekezetünk presbitériumát, hogy a Somorjai Református Egyházközség Isten iránti hálával fejezze ki rajtuk keresztül köszönetét Gajos Attilának, Gajos Sándornak, Gajas Mikálnak, Gajas Krisztiánnak, Gajas Lajosnak, Gajas Róbertnek, ifjabb Gajas Lajosnak, Drotár Róbertnek, ifjabb Drotár Róbertnek, Drotár Jánosnak, ifjabb Drotár Jánosnak, Drotár Dánielnek, Mulató Istvánnak, Mata Lajosnak, Batyi Norbertnek, Batyi Józsefnek, Saláta Lászlónak, Lakatos Csabának, Nyitrai Istvánnak, Pető Zoltánnak, Zalavári Attilának, Hideghéti Zsoltnak, Hideghéti Oszkár, Dömény László, Sárkány Tibor, Russzó René, Kovács Csaba, Adamec Gyula, Alföldi László, Bábics György és Göncz Lajos. Kérem önöket, hajtsák meg a fejüket és fogadják Isten áldását a gyülekezetünk nevében. A gyülekezet pedig álljon fel. Az Úr áldjon meg téged és őrizzen meg téged. Világosítsa meg az Úr az ő orcáját te rajtad, és könyörüljön te rajtad. Fordítsa az Úr az ő orcáját te reád, és adjon